kádas lófaszt. De igen? Ez kedves volt tőle, mondd meg neki. És rövid. Rövid. Rövid volt. Miért? Wow. Ki kell pótolni, bazd. Igen, azért is játékszerű, hogy megoldotta a Richard. A régiből, meg az újból rakott össze egyet. És cső, a vezeték. Még pakot, és mennyi? Abból 15 000 forint volt csak az anyag. Kurva jó jártam, baszki. Ezt? Bán vagyok a tatőntos. Hogy bukjuk? Jössz egy cigire? Most nem, mert ranked van. Jaj, baszki, mondjátok, geci. Ne pofázzak.